hát itt srácok, nyomjuk tovább a szövetségkeresést. Ugye ott hagytuk abba, hogy valahol sikerült azt a gyereket felraknunk. Nem tudom hol volt már most így hirtelen. Mindegy. Szóval feljöttünk éjszakra, Jorviknál folytattuk tovább ezt a nagy spankeresést. Annyi van, hogy a dokoknál kell valahol megkeresnem két dánt, akinek mondták a nevét, de hát fogalmam sincs, hogy kik ezek, úgyhogy megkeressük, és itt próbálunk valamit összehozni, de ott, ahogy nézem, ott már buli van. What about me? What about my wares? Move along now. We ran a clean dock in Jorvik. Mi volt ez a fej? Istenem, te csöves. Na jó, akkor megvan a dán. You must be the dockmaster. What gave it away? Everyone hates you. Mindenki utál téged. As I just explained to your friend there, if your wares have been seized, take it up with the council. These merchants are not my friends, but I'm looking for some. Hjor and Lufina. You know Hjor and Jufina? What business do you have with them? Ismerem We őket. know each other from Norway. Bid farewell to that land, but not to old friends. You may be glad to hear they fare quite well in Jorvik. It does not surprise me. They're driven, and so am I. Now I would like to see them again. In a manor surrounded by flowers. That's where Hjor and Jufina live. Thank you. How Virágokat. about some coin for my trouble? How about I cut out your tongue? Forget I said Azt anything. kaptad, haver. Még választanom se kellett, oké. Hjor and Lufina have done well for themselves. Kastély. Kastélyba nyomják. Keep your coin pouch close to you. There are pocket thieves around lately. They can try. I got a wig for your type. Ó. Wine, food. Kíváncsi leszek itt, mi lesz a sztori. Az előző az nem annyira jött be nekem személy szerint, kicsit unalmas volt. Az a gyerek is nagyon gagyú volt. Egy kis szerencsétlen. Na hát ez van. Na most itt vannak? Tanácsos. Itt edző otthonok, oké. The place has been ransacked. Ja, This body. It's not Hjor or Lufina. már halott az egyik. The thief was looking for something. Fasza. Na, ott van valami, ez túloldalt lesz, itt valami. Fent. There was a struggle here. Looks like it continued outside. Hát ez már igen rosszul indul, hogyha az egyik már halott. Blood, but no body. Which way did they go? Arra. Ó, itt a másik is? Is this one of the thieves? Nem, ez a tolvány. The trail continues. Who is that? Come closer. Ho-ho. Hallo. It's me, Lufina. It's Eivor. Eivor? What? Who sent you? Are you with them? Breathe, Lufina. You're rattled. You know me. I am a friend. Are you? You show up here like this. These people tried to kill me. Oh-oh. I heard there was trouble in Jorvik. I have only come to help. On my honor. Légy a megtiszteltetésem. Hát tehát ez nem is viking, ez ázsiai haló. Csak mondom. Na. Ez kínai. I am sorry, Eivor. I did not mean to doubt you. Feszült hetek voltak. These few weeks. Who were they? Kik voltak ők? Why were they after you? They were after this. Ezt akarták. Na, I do not know what nem it tudom is, mi but az, these de ezek men az were ready to emberek kill me for it. megölni érte. Poor fellow soldier of Krisztus Christ. társa. Ajaj. You know him? I've seen a Ismerjük. letter like this before. In London. Méghozzá Lundenben. Ez a város nagy veszélyben van. Where's Hjor? At the Uh-oh. Royal Hall.
I will Ja, take akkor nem is az volt, az csak egy tolvaj volt. Pull up your hood. We may not be safe just yet. This way. Oké, menjünk. Itt már menjünk a másikért is. De gondolom lesz itt, nem tudom most az a szöveg mi volt, de Hide low. We can slip past them. szerintem lesz majd itt is valami ilyen szektás. Majd kiderül. Oh. Hmm? She can't have gotten far. Look around. A tököm már. De kapta. Szub-2 is meghalt. A sorom. Már. Let's keep moving. Ó, de hogy nincsen. Hol van? Let's go. This way. Most el kell menni. Oké. Jaj, ez meg. Félre patkány. I think it is safe now. Azt hiszem most már God, biztonságban van. your arrival will not Érkezésünk be nem better is timed. jöhetetlen. Call it fate. Nevezzük I hoped our sorsnak. paths would cross again, though I imagined a calmer reunion. We fled one problem only to find ourselves embroiled in another. While King Richier is preoccupied with the money shortage, a group called the Red Hand has been imposing their will. The ones who attacked you. Yes and no. They are bandits, but someone is controlling them. Look no further than the names in that letter. Killing them is the reason I'm here. But they are coded. They could belong to anyone. Akkor azok lesznek. Sludge in the streets. It pleases me to see you, old friend. All are welcome here in Jorvik. It's good to find you well, Yor. Both of you. What are you doing here? You have not come all this way for the Yuletide. I've come to warn you, old warrior, about a rut in your city. 3 figures, corrupt and dangerous. We should work together to bring them into the light and kill them before they come to power. However I may help, I am ready. Slow yourselves. Eivor, we cannot just go running around the city, poking and prodding and killing at will. They nearly did me, Yor. What? These people sent the Red Hand after her, ready to shed blood in your streets to keep themselves a secret. But they failed. This is the letter that was sent to our home. The needle, the firebrand, the vault. They belong to a group called the Order of Ancients. These are their assumed names. Our leads. Listen to him, Yor. He has dealt with their kind before. Corruption has seeped its way into Jorvik. But King Richier's hands are full, which means my hands are full. Counsel on this matter will fall on deaf ears. I do not want his counsel. All I have told you stays between the 3 of us. But you should introduce me to the king. I will need to align with him if we are to go about this freely. Akkor lássuk a királyt. Ajaj, ez is csúnyán néz. The Picts are winning this war. We should be scraping together every ounce of silver to procure food for our men. Understood, dear Faravid, but we also have a responsibility to our townspeople. The Yuletide must go on. Enough. The more you argue, the more my head hurts. Sure, I was not aware we had company, the likes of which I did not approve. Beszóljak neki? You have a problem in Jorvik. Yes, I'm looking at it. A problem that nearly got my friend killed. Lufina was attacked by the Red Hand. They raided her home, destroyed her property, and chased her through the streets. Those bloody scoundrels again. She survived. The Red Hand has been a growing problem here of late. And what is your stake in this? You some sort of wandering mercenary? No. This is Sigurd Jarl's Drenger.
took our old camp by the river Nene, as I hear it. I am Farawid, war chief to Halfdan Ragnarsson, and this well-fed wastrel is Audun, High Reef of Jorvik. I've seen rebel groups like this before. They sit and wait, and the moment you lower your guard, they spring up like weeds. If left alone, they will take Jorvik out from under you. Not what you want. Not what Halfdan wants. Oh dear. What do you want? Tell me what you know about the Red Hand, and I will rid your city of them. You can go about your affairs. They've been sticking their hands in coffers around the city, targeting nobles, merchants, and anyone else they can throttle. And they are growing, as you said. I would rather not be worrying about them come Yuletide. This is not something we can afford to ignore. If we do not have the means to deal with the Red Hand, we should let Eivor. Do what you can, but do it quietly. I do not want the public alarmed. Cure. Send funds to procure food and ale for Faravid's men. And make sure there's enough left over for the feast. But it's as I said. We don't have... Find it. I have spoken. Oké. Mindegy, az az ő dolguk, én el akarom intézni ezeket a kis vörös kezűeket. Find more silver. Where? In a dragon's hoard? Come, I will take you back to Ljufina. She will know where to begin. I cannot tell if that went the way you had hoped. It went well enough. Riche will stay out of my way. No one can argue the Red Hand must be dealt with. Speak a word of this to no one. The circle of trust must stay between the three of us. Gondolom, hogy ha lenyomom majd azokat a csúnyaságokat, akkor spanom lesz a király és meg vagyunk. Stepping away, I grow weary of those pissing contests. My love, I am sorry for what happened. I should have been there. Nonsense. You have your duties to fulfill. Besides, a few bandits is hardly something to worry over. Ez igaz. I am only glad you were not harmed. Eivor, I will be around if you need me. Once you catch the tail, you do not let go. Old habits die with the struggle. Yours changed. Softened. Politics. Politika, kihozza a Norvégot a Nordvékból. I'm happy for him. And you as well. You have made something of yourselves here. Perhaps. What do you have there? Christian texts. The Keresztény Gospels. szövegek. Ecclesiastes. The Revelation of John. The Red Hand steals all they can find. We may run the city now, but the Christians must still be allowed to worship as they see fit. Seems the Red Hand disagrees. What's more, Alton is worried they will come for the archives next. Between this and all the uproar at the harbor, I would say we have some leads. Szent szövegekkel találkoztam a kikötő mesén, nem? What does the Red Hand want with Christian texts? That is the question. Whatever it is, there is no length they will not go to retrieve them. They have even burned people alive who refuse to hand over what they demand. Where's the largest collection of texts in the city? The archives. But they A haven't been so hívómondta még bold nem to voltak attack olyan it. bátrak, hogy Alton megtámadják. keeps a close eye on the place. I will try my luck Ott there. fogok szerencsét próbálni. Rendben. I went by the Kikötőmester. castle when I first arrived. The dockmaster looked wary when I asked about you. That does not surprise me. He's been using Jorvik's money shortage to increase taxes. As if he's been ordered to by the council. Jor would never wrong the people like that, even if Richier demanded it. The dockmaster is a thief and a liar. Csúnya Man in need of kikötőmester. throttling. I will have another look around the harbor. Try the trade depot. It's where he's holding the merchants' wares. Oké. Akkor nyomás. I'll get started at once. Akkor meg kell néznem a kikötői, mit tudom én No, mit, meg I need azt you here. Listen to the voices in this hall. Look for any signs, changes in behavior, anything. I would swallow a horse heart to join you, Eivor. I know, old friend. Your loyalty is why I need you here. I will return when I find something. meg az archívumba. Mind a kettőt kijelzi. Itt van az archívum, hát de az van közelebb. Na, akkor kezdjük azzal. Hát, ha én is találok valami izgit.
bejárat? Ott van. Jó, hogy újra havasatán sokkal jobban tetszik. Itt kell lennie, ahol a tanács papírokat keveri. A második emelet még mindig instabil, az ott tárolt tekercseket akkor fogjuk visszaszerezni, amikor a revitások befejezik. Hopp. Azt hittem, ez zárva lesz. Interakció. A fegyverek is ellátmány, de nem elég. Gagyi. Hopp. Koszorú, fanyag, étel, bor, lakomához beszél. Drága lisztár. Jó. Hopp, ez a gácsó. Halom hivatalos teker pecséttel ellátva. Hopp, ez videó. Köszönöm, azonnal elmegyek. Hopp. Hopp, hát megijedt. What brings you to our archives? Azért hittem, hogy ezekről a keresztény szövegekről kérdezzek, azt mondja, hogy a vörös kéz ellopja őket. Tartok a legközelebb ezeket az archívumokat, fogják megtalálni. Az itteni apát névtelen jelölte, hogy biztonságban helyezi a szövegeket. Blablabla. Ön hiszem nekem, uram! Eivor. Our honored guest from the south. Eivor has offered to help rid Jorvik of the Red Hand. How can I help? Hogyan kerültél? Anapis does not strike me as a suitable choice against the gang of ruthless bandits. Jogos. It is my duty to protect the role of Christianity in our lives. Texts like this Gospel of Matthew were created for more than just perusing. They are a gift. They spread the word of God, and it is that which must be preserved, whatsoever the cost. I admire your resolve. But unless the Red Hand is dismantled, they will continue to harm those in possession of these texts. And the Red Hand seems to know where to look for these texts. But maybe someone is guiding them. What can you tell me? You know something else. That much is clear. Uh-oh. The abbess has her suspicions. As much as it pains me to say, I suspect something foul at the rectory. I have heard whispering, collusion, and the bishop. He has been sneaking around the rectory, often visiting the priests in the cover of night. Aye. Time I pay these men of faith a visit. The rectory is on the road to the minster. I should look for the bishop there. The Yuletide feast to prepare for as well. Do drop by. Akkor most nem is kell fölmennem a tetőre, ami instabil, és ja, már ott nem lehet elérni az anyagot? Jó. Akkor itt van az archívum, akkor szerintem ezt az archívumos dolgot folytatjuk. Hát nem kell lúsa. Lelassít. És jön utánam a diló. Várjál. Hopp. Jó. Átugrom, az a biztos. Akarok kint rohangálni, ez olyan egy hülye egy város. Hülye. Hol van? Ott van. Oké, hol van itt? Ott. És... Oké, itt átmegyünk, és ott le tudok ugrani. Itt nem tudok leugrani. Jaj, még így gyorsabb. Oké, hol van az a izé? Oké. Here's the rectory. Itt van a parókia főnöknő, azt mondta, hogy titok tartásra gyanakszik, papok és a blablabla. Csöndösszök, hol van mindenki. Kéne valami nyomnom, de be kéne mennem.
kis kutya. Enough. Leave me be, please! What has you doused in sweat and trembling so? Vörös kéz, mindenhol ott vannak, kérem, nem akarok They're baj. everywhere. Please, I don't want any trouble. Looks as though everyone else has fled this place. So why are you still here? Waiting for the bishop. One of our brothers said he would return soon. That's all I know, I swear it. Where's this other priest? He's locked himself in. That house, just there. Ennyi. És itt semmi. És követnem kéne. Másik papházának gyenge a teteje. Ez az. Gondolom. Someone is hiding in there. Valaki ott rejtőzik itt, ami kijönnek. We'll have to find a way in. A bejutás módját itt van valahol. Hopp, itt van valami AI. Na menjünk. No, stay away from me! Stay back! Musky. Régóta Been here van. long, priest? Pap. Just who do you think you are, trespassing Kinek like képzeld this? magad, hogy This is behatolsz? my property you've destroyed. I hear you priests have been hiding ever since some Christian text went missing. What are you hiding from? The Red Hand? Vörös Who else? kéz. They muscle their way to and fro. No one has done a thing about it. I'm looking for the bishop. Where is he? Gone to his quarters. Said he would return once he finished tending to a private matter. But that was some time ago. Show me there. What do you mean to do with him? Now. Lord, No. forgive me. Fecit Dominus Nostrum, vide collecta supra in terra ateres, et locustus est ad eum et precipit rex somnium, perabit tuorum, si ego Keressük a bene püspököt és nihil szálljunk szembe vele. Bishop's quarters. What is that burning smell? Uh-oh. Uh-oh. Lord above! The bishop! No, I can't look. Oh, dear Lord! A charred letter beneath the body. He must have tried to hide it before he died. Fény... Stench. He looks like Searcher's shit. Fénytestvéreim, nehéz szívvel mondok le miszteri feladataimról, az ott őrzött szövegek veszélybe kerültek, és nem tudom tovább tolerálni a főnöknő módszereit, Isten bocsassa meg nekem, hogy megszentségtelenítettem ezeket a szent szövegeket. Testvéreim, jól figyeljetek, a templom már nem biztonságos, szent föld, miközben ezt a levelet írom, attól félek, hogy merényletet követnek el ellenem. Emlékezz erre a névre, a tűzvész többibe égett. Oké. Someone knew the bishop was Valaki conflicted. egy püspök Killed him konfliktusban before van, he could és say a word. megöltem, mielőtt egy szót is szólhatott volna. It's a confession. Ez egy vallomás, püspök szeretik ezt abban, hogy ezeket a szövegeket saját akarata ellenére megsemmisítse. The rest of the letter is buried. Levél többi része elégedtem említést tesz a kolostorról és az apátnőről, ott tartott ezeket a szövegeket. Nézd, itt vannak. Uh-oh. It's them! It's the Red Hand! Oh, Lord have mercy! Quiet. The Red Hand. I need to leave. És ha én megölném őket, az nem lenne jó. Szövegeket ott őrzik, a vöröskéz átvett az irányítás terület felett. Itt nincs is nagyon semmi szerintem. Minden föl fog gyulladni délután. És nem is tudok más mere kimenni, nem? Push! Oké. Ezek már gyengék hozzám nagyon. De az nem baj. Oké, akkor beszivárok mi oda. Target sent the Red Hand after me. Célpontot állok, mint a vöröskéz. Ne. Target sent the Red Hand after me. I must be close again. Na, jó van. Ajajaj.
Hopp, valakinek durrant a feje. Oké, menjünk be. De várj, itt az ideje minisztériumban megyek felettünk elárul. A műszer. Hova megy? Hol van az, akihez oda kéne mennem? Arra van. Jó. És hogy megyek be, mi? És van egy bejárat, az biztos be van zárva. Nem. Hát jó. Jó. Te ki vagy? De ez most mi? Nem tudok ütni. Mondom, ez a játék tényleg egyre bugosabb. Look, they are burning all of these passages. Why are you not stopping this? Because I ordered them to. Uh-oh. What? The vellum that burn before you are covered in lies. So long as they exist, you cannot hope to see the world the way it truly is. Lies? Abbess, what has happened to you? We are God's children all. Do not renounce him like this. Please, I beg of you. You can still repent. God will forgive you. You know he will. Ez mellett mentem el, akkor valamit The mind elbaszódott has been amúgy. poisoned, but worry not. We have the antidote. We will set a new example to which all may aspire. You're mad. You won't get away with this. I won't let you. No one to tell. No one who will hear your cries. If you cannot bear to watch them burn, then you should burn with them. I want it all destroyed. Every text, every passage, every scribbled piece of paper, everything. It is time to end this. Yes. Firebrand. Firebrand. Lehet, hogy azért bugolt be egyébként, mert hogy föntről kellett volna bejönnöm, csak én már valószínűleg voltam itt, és kinyitottam az ajtókat. Tűzvész megvan mindenkitek az útjában van ideje, hogy köztes következő áldozatok közé álljak, ha a tűzvész nem javít. Szép. Következő nap nyugta előtt. Személyesen gondoskodom arról. Jó. Oké, ő a vörös azonos és földmegy a tűzvész. Nem is kell mennem majd a dokkokba, vagy mi? Jaha, apát. Hopp, ez itt feloldódott. Ő a római kerület. Ja, igen, mert ezeket a történet alapján kapom meg ezeket az alsokat, tényleg azt még kitaláltam. Múltkor, vagyis nem kitaláltam, hanem elolvastam, ugye, mert a többihez csak ki el van írva. És ugye ezeknél meg az van írva, hogy... ez vajon ki? Oké. Ez gyors volt. Jó, ezt gondolom nem csak ezt fogjuk megölni szerintem. Ha igen, akkor tényleg gyors küldi van. Meg volt vágy, hogy valami nagyszerűs fontos. Az ajtó mindig zárt volt. Előtte módszereim túl szigorúnak ítélték. Utasítottak, elkerültek, megköpetettek. De a rend felfigyelt rám, láttam, hogy a bátorság hajtott engem. Mondjuk nem lehet ilyen rövid a quest, mert szerintem ott még a vezetőségben is kell, hogy legyen valaki, valami. We have seen time and time again what happens when people are left to interpret for themselves. Knowledge must be controlled. Only then can the message be widely understood. The day where there is but one truth draws nearer. One truth, that is what the Order offers.
This one sought to spark a new flame, but did so with a heavy hand, not a teacher's tongue. This cleansing of yours ends here. My work is incomplete, but not inconsequential. There are others who carry on. For one of the four is us. Négy közül. Why did you say that? What does it mean? Now I go. A flame that grows bright and burns ever more, ever light. Azért a medát vedd el. To Helheim, where cold and crueler fires await. Hát ez nem jött be haver. Oké, azt mondta a négy, lehet hogy a 4 fő boss közül ő volt most az első, mert amit feloldottak az egy szőke csajban, nem pedig vörös. Vissza kellene térni, nem tudni akar majd, de bla bla bla, de az... Halló? Na várj, mert nekem ezt meg kell nézni, dilóim. Megrendelés, igen. És... De itt nem is úgy néz ki. Hát jó, nekem mindegy. És miért mondta azt, hogy a 4 közül a... Nem tudom. Fekete köpeny visel rajta egy medállal, ezt tudtuk most meg. Jó. Rendben. Akkor biztos, hogy vissza kell majd a dokkokhoz is menni, csak hogy ez valószínűleg ilyen 2 részből fog állni. Nem? De biztos vagyok benne. Jó. Akkor menjünk vissza, hogy ez most így meghalt, aki így égeti ezeket a papírokat. Utána még le kell mennem a dokkokhoz. Na, ennek lőttek. Ugorj! Nem hiszem, bassza meg, na. De most... Miért jöttem ide lehet, nem hiszem, tényleg. Téglap alapú, na ez mire jó. Jaj, jaj, jaj. Kíváncsiak, mit fognak mondani bent. Na, Hali. What news do you bring? Tűzvészlánkja nem még tovább, Jorvik apát nője, Ingeborg volt az ismeret. Ha nem gondoltam volna, a rend hatalma nem ismer határokat. It is often those we least expect who carry out their ambitions. The abbess sought to destroy all Christian texts in the city, rid Jorvik of their ideals. She did utter a phrase that perked my ears. One of the 4 is ours. 4, but there are only 3 targets in Jorvik. Could there be something we're missing? Damn Picts! Not only do they hold the north, but those lawless shits have free roam in our lands as well. Yours said our spies are on the ground. Under the ground. Only one of them has returned, bone-beaten and bloodied. The Howling Mother take them. Uh-oh. Lovina, a moment of your time, and Hjor if he's about. I will be with you shortly. 2 more left to hunt. The disputes coming out of the docks lately have been deafening. Head there and dig around. Something is bound to turn up. Jó. Akkor még biztos, hogy a dokkoknál is majd lesz valami csúnyaság.
Hát jó van, átugrunk, se kell szórakozni. Szállj kis aranyom, szállj! Durran az 5600 XP. Raktár bizony, itt tartják. Ez mi? Dokmaster. Sétálj tovább, nincs itt semmi keresnivalója. He has a loud mouth. Usually stands right around here, yelping. Hard to miss. Fuck off! Bázd meg! Maradsz! De... This must be where the merchant's wares being kept. There must be another way in. Lehet, hogy oldalt lesz. Hát nem véletlenül van szerintem ez ide rakva. Jó. Jól őrzi. Interakció. Kultúrák elviselő panasz, hogy nem jutottak el a tanácshoz. Oh-oh. Someone else will take care of it. You are playing with fire, boy. The needle is known to sting for Az mi volt ott? Halló. A másik oldalán, oké. Nem áll. Húha! Az ipari volt. Na jó. Valaminek lent kell lennie. Ez csak a bejárat. Itt is voltam már. Befogadott exotikus áruk, ezek rengeteget érnek, ami a vörös kézlapirányként szerepelhet. Vagyon felhalmozása, hát ez nagyon sokat. Oké. Kereskedőktől naponta várom az összes érmét az irodámba. Feketébe burkolt bódéikat nem néz meg, talán nem csak meg. 10 órása. The Dark Master seizes cargo and resells it through merchants in the marketplace. The ones involved bear black cloths. I may be able to get their attention by showing some silver around the marketplace. Akkor... Spúri le, és akkor lefizettünk valakit, vagy huncutkodunk pár ezüsttel, és majd előjönnek. Cavalcade market. I'll flash some silver to the merchants. That should get their attention. Egy kulcs, hová? Majd már meg. Megmutatom egy kis ezüstöt. Beolvadás. Be vagyok most olvadva? Nagyon. Mit csinál? Kenyeret? Na várjál. Most diaszoskodnom kéne az ezüsttel? Hear me, friend. I have a haul of silver that will sink my ship. Can you help me spend it? Keep it down, would you? You'll get yourself killed flaunting like that, especially around here. What good is a market if I cannot sniff around its stalls eager to spend my gains? You want to let go of your silver? Try the narrow alleys. Now be gone! Szüksikátor. Na és az hol van? Egy szüksikátor itt mondjuk. Nem, itt ki van jelezve, oké. Fekete ruhában letakart bódé, egy sikátorba.
Azt sem tudom, hogy mi számít itt siker, de mind sikátor. Itt lehet mondjuk beszélni valakivel. Oh, nem, azt írja így arra. Ja, ez egy rendes izé. Ó, nem jelzik ki, hogy valami, haló. Ah, ez mi volt ott? Oh. Valami van. Ó, ez az, fekete köpeny, meg mi ez? Úgy hallom, ez a piacon szép számmal jár. Szóval valami talán érdekel. You will want to speak to Grigori. The Dark Master? Sorry, who are you? Someone who wants to do business with Grigory. I don't know your face, and I've said too much already. Please, go. Na. A kúját befogom. You're talking about silver? I'm looking to spend a large sum, not fork it over to some street beggar. Oi! I'm no beggar, you dolt. I'm with the big dogs. You mean the needle? You have something he wants. If you truly want to make a trade, head to the statue near the east gate. I shall. Watch yourself around here, young one. Oh, me? Please. I've a bigger sword than a lot of them. Okay. Na jó, akkor irány a szobor. Sorry. All the wine's been bought up for the old high beast. Na, jó. Jaj, nem áll. Ott a szobor. Hopp. Itt vagyok. Rejtek hely a szobor mellett van a piactól keletre. Oké, ügyes kocsik, egy fekete rongy, amelyet a... Érzi, hol a fekete rongy? Mindig leszem, menjünk. Itt van, már kinyitottam. Patkány között bujkálsz tű. Hoppá. Ez is ismerős. Szerintem már összeszedtem a... Uah. Tűrütütüt. Tűrütüt. This area is off limits. Sound of metal. A film hang egy műhelyes csatorna. What is the needle's operation? Interakció. Sok ezüstkészlet. Has this all been seized as well? Erre van valami? No, ott van lent. Oh, yeah. They're melting the silver into bars and coins. What do they plan on doing with it? Ez a sok ember. A falon túl van. Az most le fog jönni, mi? Á! Pont ott volt a fal. Nem áll. Oké. Na? Itt van. Nem lepődöm meg, hogy ide. You don't belong down here. We run a clean dock in Jorvik. I believe those were your words. And yet here I find you swimming in silver from all the wares you've seized. Oj, oj. Are you the needle, or just another of his pawns? You have it all wrong. The fabric of this world has been used up, torn, shredded, you see. Someone must be there to stitch it back together. Someone with a firm yet steady hand, who can thread a needle. Someone like me.
mint én. You are a shit poet. At least Szakköltő my vagy. question is answered. Yes, well, we all have our weaknesses. Yours appears to be the iron between us. Ajaj. Ott egy kiskutya You is. think your men are going to stop me? I would not undermine them so. The Red Hand are loyal to our cause, which is more than I can say for the merchants. Make it quick. Meet me in the marketplace when you are done. Uh-oh, most már tudom, hogy a piacra megy. Itt van nektek fejsze. Egy gyors volt. Oh. Behúzom. Na jó, és akkor most már nekünk. Aha. Ja, oh. Zsákmány, ez mi volt? Ja. Te meg legalább valami izgi esik. Átkozott káposzta, kicsúszott az olyan közül, blablabla. Erre kell? Ó, yeah. Kérem, meg tudom magyarázni. Kegyelem! Na most ezek hol vannak már tényleg? Come, walk with me. It is good to walk. Gregory. Good to take in the air. The sights, the sounds, the smells. Szagok. Please, Gregory, I didn't think you'd mind. It was just a few coins. I understand. It's not your fault. It was mine for thinking you had anything but empty air between your ears. With all the silver I've given you, I have nothing left to feed my children, let alone myself. Please understand. Ajaj. Merchants of Jorvik, I promised you a future rife with opportunity. And what was the one thing I asked in return? Do you remember? Loyalty. Loyalty! De kapta a csóról. Let this serve as a lesson, should any of you think it a good idea to threaten my operation. They will attack on sight here. Ez a műhelyben. Na, megöljük őket, vagy most mi van már? Hol van? Hát ezt kaptad, haver. Van még itt valaki? Na, ezt várjál. Ez amúgy ez a csávó, ez hol van a rang? Aha, hogy a következő volt. Aha, értem, jó. Na. Na, hát ez is megvan. It's funny. Vicces gyerekkoromban úgy gondoltam a hóra, mint Isten könnyére, amelyeket bűneink miatt megfagyasztottak. Weak with hunger, I stared into the sky, hoping it was me he wept for. Me he sought to save. But God did not save me. The vault did. He took me to a fine house, gave me hearty meals, a warm bed. For the first time, someone extended a hand, showed me kindness, compassion. And it was then that I made a vow. I vowed to never turn my back on he who was there for me when God was not. So you served the vault, knowing full well what it was a part of. The Order made our paths intersect. I owed them a debt, and I repaid it by saving this city from its own destruction. A
A life debt is a strong motivator. It took hold of this one's hugad, drove it, and never let go. Yet not with the same compassion you were shown. Too many have suffered by your hand in pursuit of this cause. You're right. Perhaps I deserve this death. But I am but one cog in a large wheel. One that still turns unhindered. Not for long. Ez megfagyott. There will be no tears waiting for you. Nem gondoltam volna, hogy itt 2 is le lesz tudva, de hát végül is aktuális volt, ami is elég sok van a listán ezek közül. Úgyhogy ennek is annyi, de hát mondjuk ezeket nekem külön kell megcsinálni, az biztos. És ezek már sztori alapúak, meg ez is az lesz történet. Ja. És kiderült egy újabb kis info erről is. De amúgy lehet, hogy ezeket ha nem csinálom meg, tegyük fel, akkor ugye sztorival ezek amúgy is eljönnek és eljutok ezekhez. Gondolom. De lehet, hogy ezeket meg kell csinálni ahhoz, hogy ezek itt fel legyenek oldva. Nem tudom. Majd kiderül, mindegy, menjünk. Be van fejezve a küldetés, úgyhogy vissza kell térnem ide. Ó, de jó. Ez az első olyan város, amit egyáltalán nem tetszik. Amikor itt próbáltam összegyűjtögetni annól a dolgokat, össze-vissza van minden. Nagyon fura. Rendelés nyomok. Hivatalos pecsét. Aj, tényleg neki kéne állnom keresgélni ezeket a felső emberkéket is. Annyira nem tudom rám venni magam, mert amúgy ez ilyen tök googlis, hogy melyik hol van. Oké, hogy kiírja, csak nem akarok vele annyit szórakozni, hogy 24 000 alkalommal végig kell nézni a térképet. Ki kell googlizni szó szerint a játékban, melyik hol van. Hát kénytelen leszek egyszer nekiállni. Milyen híreket hozol? Hát meghalt a tű. The needle will never sting again. Well done, Eivor. Who was hiding behind the name? My love, there has been an attack at the markets. The dockmaster, Grigory, is dead. The needle. Sold off the wares he seized to collect silver for the vault. He had no such authority. Why would anyone believe him? The council seal. That rat. This is getting out of hand. How he was able to obtain this is concerning. I must return and prepare for the Yuletide feast, but I will do so with a bent ear and a keen eye. Be safe. Oké, menjél a karácsonyi ünnepségre. A valuable seal. Egy értékes pecsét is. Rejtvény. One of the 4 is ours. A 4 közül az egyik a miénk. One of the 4. Risier, Falavin, Odin, and... Pure. A tanács 4 tagja. We should search their offices now, while they're occupied with the Yuletide feast. Yes. Ho-ho, az egyik áruló a 4 To the közül. archives. A csúnya fiúk. Could I have missed something? We will find out soon enough. Van itt amúgy a megrendelésnél megint van valami. Aha, és ez lesz a harmadik, majd a 4. tag. Páncéltelen, oké. Akkor ez most még ki lesz nyírva. Akkor lehet, hogy kiderül ez is? Nem. Szerintem az tényleg kellenek ezek majd. Jó, majd meglátjuk. Viszont akkor lehet, hogy tényleg, hogyha ezt most megkapom, akkor a következő részben tényleg ezeket kéne így összekukáznom. És akkor egyet le tudok húzni a listáról. Vagy 2. Mert hogy ezeket lehet, hogyha összegyűjtöm, akkor ez is föl lesz oldva.
És akkor viszont lehet, hogy kapok egy nyomot, és hogyha ezek is megvannak, akkor majd még egyet. Vagyis nem tudom. Lehet, hogy ez ad egyet, ezek meg egyet szintén. Majd kiderül, valami biztos lesz. Baloldali szoba, itt tanácskoznak vannak. Oké. Lehet, hogy vannak nyomok. Egy viaszpecsét hasonló az, amit a csatornában találtam. A pecsét, ami a tűzgözében, nem gondolja, hogy valaki ellopta. Folytassuk a keresést. Jó. Na, ott világítanak. Egy lista szüksége van az ünnepi lakomához. Ja, mert ezt most még egyszer nézem végig, ezt már egyszer megnéztem. Audon is a well-connected man. I have seen these. Fegyverek és ellátvány, elég kisebb harcos csoport. Hardly enough for Halfdan's army. Could be why Faravid is pressing the council for more silver. Van meg itt valami? Oh. This desk. It looks as though it's been moved here. That's yours, desk. It is loaded with silver. Megjegyzés, ez a következő címre kell szállítani, piac, ezt le kell valószínűleg, és ha szükség, akkor beszerzek még többet, és szó, és az szóljon erről a feleségem meg. Oh. Scratch marks on the floor. Yours desk used to be against the other wall. A másik fal. Why the change? Mert valami van mögötte. Aha. Vagy alatta. A hidden entrance. Egy rejtett bejárat? Where does this lead? De hova vezethet? Hát, én tudom. Na, irány. Oh. Mi van itt? Semmi. Ott még több cucc van. Volt itt bor, bárki is mozgat. Sietett. Oké. Videó. Rakás bort hittek el innen, és a szoba attól illató lehet, hogy a bor mérgezett volt. Valószínűleg ez a bor rásajnak. Looks that way. It is not him, not Major. He would never do this. Sok volt a politika, haver. Keep your focus. Once we have all the facts, then we can worry about Hjor. Right now we need to get to the Yuletide feast. The people are in danger. You're right. The Roman amphitheater. Let us go. Oh. Na jó. Irány a kari ünnepség, úgyis már lassan aktuális. Hol van? Persze, hogy 130. Jó. Hogy jön a lovam? Nem kell jönni? Hát akkor gyere. Kari. Kutya. Mi van ezzel a lóval? Egyre furábban viselkedik amúgy. Most elhagytam? Ja, beszélgetnek. Akkor még van idő, az egész tanács itt van, bármelyikük lehet a bault. Szeretném, ha figyelnél a borra, mindent egész tanácsot, hosszan fogok, ha csapdába tudom fejteni. He is the bolt. I will not allow him to kill all these people. Lufina. I heard you. Just grant me one thing. Confer with me before you make your move. I will. Majd beszélünk, oké. Beszéljen vele, Jorgi tanács, te hol vagytok? Faravid, a word if I may. Ah, Drenger. If it's to join arms with me, the answer is yes. We can use someone like you against the Picts. I may be courted, but I'm selective with whom I join. Are you a drinker? Ah, if that is a challenge, I am up for it. Very well. I'll return with some wine. Wine?
Come now, we will do this over ale. That will give us a good measure of who can better fight its lure. We'll speak of the wine and watch for their reactions. That may lead me to the vault. Majd mindegyik le fogja megint terelni a bort. Aztán majd agyfasz kapok, hogy melyikre szavazzak. Odin, it seems you have found the funds to go ahead with the feast after all. You must be elated. That is putting it lightly. Look at it. I could not have asked for a better turnout. Soon the feast will begin, and these people will be given everything they deserve. We should honor you. I will fetch us some wine. No, I mustn't indulge. The wine is for the people of Jorvik. But when it arrives, do help yourself. Mondta, hogy mindegyik el fogja utasítani. Yor, who was that? Ez a gyanúsított? I was beginning to worry. Worry not. We have tracked the vault here. He's someone on the council. You are certain? I am. Once I discover who, I will dig my blade into his heart and end this for good. Until then, it is important that I investigate without raising suspicion. I need your help. Of course. What do you need me to do? Drink yourself into a drunken fit. What? Why? I need a distraction. Keep their eyes off of me. The wine should arrive soon. Drink 3 full cups, then make a scene. I can't be seen doing that. You'll have to find another way. Just do it. I'll have the silver ready in the coming days. Thank you, Bob. Of course. Richier, Come to join the feast, have you? I have some bad news. The wine for the feast has spoiled. Of course it has. Why would I expect differently? I'll have my men dump it. There may be more wine in my private stores. I'll send a man to retrieve it. Is there anything else? That is all. Enjoy the feast. I shall try. Az meg lehet, hogy a magán rakta? Nem. Szerintem ez lesz a szarja az egészet. Hol van? Ja, itt van, oké. Eivor, have you uncovered who the vault is? Nem tudom. Not yet. I will return shortly with my decision. Isten, nem is érdekel már. A sört akar inni, az nem akar inni, mert az, aki elvileg a leggyanúsítottabban volt, az meg nem akarja leinni magát részekre, ami eleve egy fasság, mert miért akarná az embereket leinni magát, mint ő egy vezető. Isten, ez meg sörrel akar bebaszni, hát most ennyi erővel ő is lehet. Na, leszarom az egészet, mert egyikre rábököket most... Honnan tudjam? Szarba kitalálni. Have you any idea who it is? I believe I have. Each of the council members has given me reason to suspect them. Some more than others. Who is it you suspect? Nem, azt sem tudom egyébként már, hogy melyik a... Ez a Hjor, ez a Paria, ez nem akarja meginni. Az a fővezető meg azt mondta... Hát nem, azt sem tudom már melyik volt. Mit leszarom? The one pushing for the feast from the start. He planned it, which means he would have had access to the wine. And he was helping Abbess Ingeborg collect Christian texts. She turned out to be the firebrand. Yes. Yes, you're right. And the wine? Of all the councilmen, he knew the wine had not yet arrived. When I offered some, he flat out refused, insisting it be saved for the guests. For these reasons, I think Audun is the vault. Brothers, sisters, dear friends, welcome all. Before we begin, I would like to introduce our honored guests. Here with me are some of Jorvik's most revered lords, men and women who have kept Jorvik trudging through these harsh times. I am pleased to say that today, on the day we honor you, we honor as well the nobles to whom we are all
so The wine. Aldon is the vault. Too late for them. We must not miss our chance. Join me now in celebrating their successes and yours. To everything you deserve and more. Shit. And now, deafened and blinded by lust for indulgence, your foolish pride, I will tell you just what nobility is. A death sentence. A new world of order is upon us. A pity none of you will live to see it. Get the councilman to safety. I will handle Aldon. Go. Protect the king. Aldon. There is no escape, no future for people like you. Take this. Put you on a fight. The hierarchy will be reformed. Ehhez kellettek a fegyverek. Beöltözzenek. Ja, most el kéne kapni? De lehet egyébként, hogyha bármelyikre rányomtam volna, akkor az lett volna, de nem vagyok benne biztos. Én nem hiszem el, hogy most ezt pont be tudtam húzni is. A nevekre sem emlékeztem, de What did mindegy. you hope to gain with all this? What riches are worth so much misery and the deaths of honorable men and women? Only a feeble mind would call them honorable. They are privileged, sedentary, complacent. They wasted their resources. I secured our power through wealth. I contributed to the future of a glorious order. On the backs of honest people, merchants, priests, and nobles alike. A4, you are wrong. Held back by your primitive cosmology. 9 worlds in the tree? No. 9 times 9,000 worlds. And as many Ez ilyen felvilágosult egyébként. Amit az elgondolása jó, csak... Sacrificing myself to myself. So does the wise one seek wisdom. Countless spheres awaiting our gift, our enlightenment. I live in one world only. You live in none. Oké. Lehet, nem is erre szavaztam. És lehet, hogy mindegyik, bármelyikre szavazhattam volna, úgyis az a fasz járt volna volna. Mindegy, lényegtelen megvan, haladjunk. Na most vissza kell mennem. Oda. Mik ezek? Még mindig vannak ilyen izék? Hányan vannak még? Hol van? Where did they go? Hol vagy, bácsia? Nem látom. Hopp. Mit jelesz? Kulcsokat. Na, ott van. Na, halló. Ajgóra, itt vagyok. Are you all right? We're fine. Faravud and his cars escorted King Rishi back to the royal hall. Everyone is safe. Let's regroup there. 230 méter, egyre messzebb van mindegyik. De vagyis... Kiska, kiskó kidobva. Hát gondolom, akkor itt vége van.
2-t megöltünk a listáról, ami azért nem volt rossz. Ez egy előrehaladás. Most gondolom leadom, és akkor szövetségesek leszünk. I don't care. I want answers. Calm, Lord Risha. Alden is dead. That doesn't calm me. I wanted to rip the bastard's spine out myself. You want to calm me? Start talking. Alden aligned himself to a secret group that was plotting to overtake Jorvik. He had help from 2 others, Grigori the Dockmaster and Ingeborg the Abbess. And you, Eivor? You were after these conspirators from the moment you arrived? Yes, though I could not let it be known. This group can reach any person, permeate the walls of any city. Much like the worms of a spoiled apple, they would have eaten Jorvik from the inside out if we let them. Would you stop that from happening? We owe you a debt of gratitude. You can be sure Halfdan Jarl will hear of this. If the threat is gone, then you have my gratitude as well. I'm alive today, and so are many others because of you. I'd like to name you an honorary High Reeve of Jorvik, Eivor. Would you accept? It has a nice sound to it. You honor me, Lord. You have earned it. Then if I may, a hoard of silver is left unaccounted for in the grottos beneath these streets. That's right. Silver the Dockmaster was collecting. What do you propose we do with it? Finanszírozza Halfdan háborúját? Melyik az a Halfdan? Nem tudom, melyik az a Halfdan. Hát a kereskedőknek most már ne, szerintem nem. Nem tudom, azok most annyira szarul jártak fel. Without resources, Halfdan's army will perish against the Picts. I say we fund the war. Give Halfdan's men what they need to turn the tide. Future Danes and Saxons will thank us for it. Aha, jó, ez is jó. No argument from me. Then it will be done. You will see that your army gets what they need. Come, Faravid. Help me secure this hoard. I could use a bloody walk. Aha, jó. We have a saying in Bjarmia. Only the dead get to complain. And we're still living. I could muster a few complaints about the king and the treasury, but I shall forbear. You did it, Eivor. We did. It may be we were the recipe to keep Norway from Harold all along. We still can be. No. Norway is behind me now. The rest of England ahead. That's it. Norvégiában még vissza kell szerintem menni. Ott a karperec. Should you ever need us, we will come. One last thing. The silver on your desk, Hjor. It planted a seed of doubt in my mind. So I must know. What is it for? I suppose I can forgo the element of surprise. I hired a silversmith to craft a love token for Lufina. A Yuletide gift. You sneak. I will take my leave before you shame the throne. Until our paths cross again, old friend. In this world or the next. Ha újra beugrik, hogy csatlakozzon hozzánk egy sörre. Na jó, megvannak a szövetségesek. Itt azt mondta, hogy már letudta Norvégiát, de Norvégiának a déli része, ahol kezdtem a játékot. Ott ugye felfedeztem mindent, meg letudtuk a küldetéseket, de észak, meg egyel följebb viszont egy csomó helyre nem engedett be, és az 240-es szintű az a terület, úgyhogy még biztos visszamegyünk Norvégiába. Az 100%. Ott is biztos lesz valami. Lehet, hogy egyébként ott lesz majd a főbossz, vagy valami. Nem biztos csak. Csak az olyan kerek lenne, hogy onnan indultunk, és ott is lesz vége. De nem biztos melyik, meg már falunk van. Vagyis hát nem nekem, de
Gondolom a tesó az még be fog itt kattanni. Szerintem annak meg kell halnia. Hát, tiszta bolond. Na majd kiderül. Lehet, hogy majd Ace azt ér. Mit tudom én? I have purged the Order of Ancients from Jorvik with Lufina and Hjor's aid. And should we ever need theirs, they will come. You do this work well, Eivor. Is it a prelude to you joining the Hidden Ones? I doubt it. Not enough glory in these back alley brawls. Na ez az. Ez is le van tudva. Ez most még van ott mellette. Új szövetség, új terület áll rendelkezésre. Oh. Aha, értem. Akkor azért kaptam ott. 400 ezüstöt kaptam, azért az úgy oké. Jaj. Na ez már tényleg a takarodj kategória. 400 ezüst. Lássuk, hopp, ez küldetéses levél volt. Eivor, kaptam egy másik levelet a mi szegény Krisztus katonája, lehet, hogy felfedett ilyen új célpontot. Látogass el az irodámba, ha lesz egy csak... Oké, azt majd... Hát végül is most is megnézhetjük még jó vagyok időben. Úgyhogy viszont megnézem ezt. Hogy mi van a térképen. Rendben, ezt csináltuk meg, és most egyel följebb lett. Ó, ami viszont ad nekem ilyen települési szintet, az elég jó lenne. 190-es, ez 2, akkor mindenképp az jön. Jó, legyen ez. Ragnarsson észak-hódítója, üdvözletet küldi, személyesen kíván találkozni Farkas csopjaival. Hosszan hallottam meg nevét, úgy ismerni. He is currently entangled in a war with the Picts of the Northern Hills. I suspect he wants your counsel or your axe. If you are keen to meet him, he asks that you join him at his war camp. I have the location here. Ó, jó, azt felvesszük. Ez gondolom biztos valami háborús sztori lesz. I will go at once. With caution, Eivor. Jorvikshire is currently at war with the Picts, a proud clan that lives just beyond the Roman wall. Jó, tehát ez majd a következő részben... Megnézem úgy a térképet gyors. De kíváncsi vagyok, hogy hova kell menni. Most ez... Jó, hogy itt, de most miért ide rakta? Utazás. Háború éjszakon. De ezt itt jelezte ki a térképen. Hát jó. Érdekes, mindegy. Tehát egy ide Halfdan fülébe jutott és beszélgettek. Tehát még ki tudja, hova kell majd menni. Na mindegy. Viszont ez mi? Megkérte, hogy látogassa meg, újabb levelet kapott. Szegény készül. Oké. Akkor még beszélünk az Assassinnal. Várj, megrendelés, oké. Megöltük. Autunt, és kaptunk új megjegyzés. Never there be a vice. Oké. Azért jöttem hozzád, hogy egy szívességet kérek, egy barátja fogta, bla bla bla. Oké. Akkor ez is már csak egy kell. És lehet, hogy ebből a 3-ból lesz az egy. Mert hogy itt már máshonnan nem hiszem, hogy... Következő nyomák, tehát szüntes meg minden célpontot ugyanabból az ágból, igen, akkor ezt is úgy fogom megkapni, ugye? Következő nyomák, szüntes, igen. Akkor viszont igen, ezeket mind ki kell nyírnom, hogy ez a 2 feloldódjon. Jó. Akkor erre is, akkor tényleg rá kell állnom erre most már. Nem nagyon húzhatom az időt. Csak ezek olyan annyival egyszerűbbek, hogy csak így megcsinálom. Jorvik is now free of the Order's influence.
brilliant as ever, my Brilliáns, mint mindig, barátom. Köszönöm mindazért, amit tettél. Itt van valami a számodra, néhány napja egy furcsa levél érkezett, aláírta egy magát. Krisztus szegény társa. Így van. Nem látásból, de szokatlan jól ismeri a rendet, ő az oka annak, hogy olyan könnyen megtalálta őket a városokban. The letter says you must travel to Winchester, visit God's house and look for a man in white. Then recite this passage: when pride cometh, then cometh shame, but with the lowly cometh wisdom. Rendben beszélek, Radvival. Teljes a kép, kapjak mindenre. Do you need something? Medál... Vagy hat... Nincs 6 kódex oldalam. A kódex oldalból is egy csomót megtaláltam, de... Then go in peace. Úgy néz ki, hogy nem elég. Új terület áll rendelkezésre már megint. Na jó, ezt viszont megnézem. Erre kíváncsi vagyok. És egy... Várjál. Most akkor több inkább beszélj. Igen, akkor ez úgy igen, megkaptam a küldetést, de ez majd a küldetés az úgy lesz, hogy megint a szövetségi asztalról kell majd tovább mennem. És majd úgy fogok valakire rátalálni. Jó. De azért megnézem, hogy az hányas szintű. Nem kell újra leraknom. Jó, oké, ez melyik volt? Izzókészülék, ezek megvoltak, nem? Szerintem ez lett, az nem volt itt, ez a Winchester, ez a legnagyobb szintű terület. 250-nal. Oké. Nem, ez is 250. Várjál. Akkor megnézem még egyszer. Új terület áll rendelkezés szövetségesen. Oké, várjál, küldetés. Több intel. Látogass meg újabb levelét. Vincs, igen, akkor az jó, a legalsó. Jó, hát majd ja, eljön az ő ideje is. Oké, adatbázis. Emberekből lettek újabbak. Ennyi. Szuper! Fogynak az emberek. Lássuk mi. Valami értékeset, amit bukáztam. Medál. Még kell pára. Ja, pecsét nálam van. Miért vannak ezek nálam? Képességből is lett 8, jó, ezt megkitöltem. Szuper, ez nem akar eltűnni innen oldalra? De, jó. Jól van, akkor a következő videóban valószínűleg megyünk tovább. Vagy tényleg ráveszem magam is, és elkezdem ezeket felkutatni előre, és akkor utána már csak mindenhova menni kell. Gondolom, remélem. És lehet, hogy ez így megadja, és akkor ez egy videó, meg ez egy videó. És hát itt lesznek ezek, valószínűleg ez lesz a Winchesteres egyébként szerintem. Mert ugye a csávó adta, és akkor ugye ezt a 3-at, vagy hát nem tudom, hogy mennyit, de ez lesz feloldva, és akkor ugyanúgy ezeket is meg kell csinálnom ahhoz, hogy majd ez feloldódjon. Hát jó. Na jó van, hát akkor lezárom ezt a videót, újabb szövetséges van, illetve eléggé fogynak az ellenségek a szektából, úgyhogy a következő videóban innen fogjuk folytatni, addig is jobb legyetek.